Horgos vonatkozásában számos befektetési lehetőség van. A Vajdasági Magyar Szövetség és a Szerb Haladó Párt közötti koalíciós szerződésben helyet kapott, hogy a horgosi ipari övezet területén kialakítanak majd egy több funkciós terminált. Elsődlegesen az első legfontosabb, hogy megépüljön ez a terminál, aminek jelen pillanatban még a tervezése zajlik, de mindemellett beszélni fogunk azokról a lehetőségekről, hogy merre fele gondoljuk mi, hogy kellene bővíteni az ipari területek számát, valamint egy néhány nem működő vendéglátóhelyet fogunk felkínálni, egy néhány olyan épületet, amit úgy gondolunk, hogy itt a határ közelségében jól kihasználható lenne. A lehetőségek adottak Magyarkanizsa községben, és az önkormányzat is teljes vászélességgel kiáll a befektetők mellett, mondja Magyarkanizsa polgármestere. Az önkormányzat nyitott a befektetések támogatására, akár háttérlogisztika alapján, akár irodai háttérmunka alapján, vagy akár csak az ügyintézés útvesztőjében való eligazodás támogatása terén, hogy az minél gyorsabb legyen és megoldódjon, de maga a munkahelyteremtés az a vállalkozókon múlik. Az energetika, a geotermikus energia felhasználásának lehetőségei, valamint az agrárium területén is komoly befektetések valósulhatnak meg a határmenti övezetben. Turizmust szoktuk emlegetni, amelyik egy olyan lehetőséget kínál itt az Alföld, ezen a nagy Magyar Alföld, Magyarország és azon a déli része a vajdasági alföldi területeken nagyon szép természeti adottságokat lehet találni. Tehát ezeknek a kihasználtsága szerintem a mai napig még inkább közelít a minimumhoz, mint a maximumhoz. A magyarországi befektetők a konferenciának köszönhetően tájékozódhattak az itteni széleskörű lehetőségekről.